köszöntünk. Köszönjük, hogy eljöttetek, és hogy meghallgattok bennünket. Elmondjuk most ki néktek, mivel töltöttük az évet. Verset mondunk, énekelünk, ti megtapsoljatok nekünk. Figyeljetek az óra, tik-tak jár, benne egy manócska, vigan kalapál. Ha megáll az óra, és nem jár, alszik a manócska, és nem kalapál. Töröm a mákot, dagasztom a kalácsot, a pecsenyét felvágom, a kávét megdarálom. Ha piszkos lett a ruhám, a kis teknőm készen vár, kiásom és csavarom, a történre akasztom. Ha megszáradt leveszem, ki is vasalom szépen, összehajtom rendesen, a szekrénybe beteszem. Tudunk a rendes bácsi, nyitok a húst felvágni, vágja jó a róra, és a végén meg is sózza. Hitek a sok éles kés, szalonnát is ráküldére, jobbra-balra fordítgatja, és a végén be is kapja.